Ez a hely, ahol vagyunk most, ez a Nem adom fel Café & Bar, ez maga a valóság. Én felszolgáló vagyok itt a kávézóban, én is itt szellem a köröket itt a vendégek között. Huszonnégyen dolgozunk itt, megváltozott munkaképességűek, a munkavállalás szempontjából nagyon különleges hely vagyunk. Itt nem probléma, hogy nem látok, mert nem úgy kezelik, hanem úgy állnak hozzá, hogy oké, megoldjuk ezt is. Jó lenne, hogyha mi lennénk az átlag, az alap. Több célunk van. Az egyik célunk az, hogy megváltozott munkaképességűeknek tudjunk minél több munkát adni, és olyan munkát, amit szeretnek és tudnak csinálni, ez nagyon fontos. A másik, hogy mondhatjuk azt is, hogy ez egy integráció tulajdonképpen. Fel akartuk venni a kapcsolatokat az emberekkel, az épp emberekkel, hogy megmutassuk a sérülteknek a világát, hogy nem is annyira rossz, és hogy nem kell ettől megijedni, nem kell ettől félni, hanem nyitottnak kell lenni. És ez a kávézó egyfajta hidat képez az épek és a sérültek között. A vendégek megszerették ezt a kávézót és ezt a helyet. Nagy örömmel jönnek ide megnézni, hogy milyen ez a hely, hogy már megnyitottunk végre. Készen vagyunk arra, hogy dolgozhassunk, már mióta vártuk, hogy nyíljon ki. Sokoldalú vagyok én. Most én itt dolgozok, itt felszolgálóként, és nagyon szeretem a főnökeimet, meg a munkatársaimat. Nagyon sokat dolgoztunk azon, hogy ez a hely nagyon jó legyen és nagyon jól működjön. Nagyon sok előzetes munkák voltak itt, csinosítás, szépítgetés, és aztán kialakult a végén ez a tökéletes összkép, összhang. Tényleg lehet látni azt, vagy érezni azt, hogy itt egyfajta töltés van, egy szeretet. Biztonságérzetem van, és ezzel a munkával nagyon-nagyon teljes lett az életem. Ez a munkahely az, ami megadta, és valami fantasztikus, hogy ránk dolgozókra is mennyire jó hatással vannak a vendégek, és mi is rájuk. Minden ember úgy születik meg, hogy van egy puzzle darab a zsebében. Nekem dolgoznom kell ahhoz, hogy megtaláljam a zsebembe, és megtaláljam azt, hogy az én puzzle darabomat hova tudom helyezni. Nem mondom, hogy ez a jelszónk, de néha el szoktuk mondani, hogy nem adom fel. Mert mi tényleg nem adjuk fel.